Köszöntöm kedves nézőinket! Önök az Új Mezőgazdasági Magazin legfrissebb adását látják, hallják benne információk, újdonságok, érdekességek a mezőgazdaság házatájáról. Kérem, tartsanak velem az elkövetkezendő 30 percben. A nemzeti színű szalag átvágásával hivatalosan is átadták azt a beruházást, melynek köszönhetően egy terménytároló és egy szárító-tisztító berendezés épült a Kamondi Szűcs farmon. A Szűcs családban ma már több generáció dolgozik együtt. Az édesapa és fiai úgy döntöttek, hogy a kihívásokkal úgy tudják legjobban felvenni a versenyt, ha pályáznak és bővítenek. Egy klasszikus értelme vett családi gazdaságban vagyunk, Szűcs Imreéknél, egy nagyság 4500 hektáron gazdálkodó család, ahol három generáció is most már együtt húzza az igát, hogyha fogalmazhatok így, és egy komoly előrelépés az ő gazdaságukban, hogy egy olyan terménytárolót és szárító, tisztító berendezést tudtak üzembe helyezni, ami egyébként nem csak a saját kapacitásaikat elégíti ki, hanem a környékbeli gazdatársaknak is hozzáférés biztosít ehhez az infrastruktúrához, és valóban előre kell menekülni, itt azt látjuk, hogy a versenyképesség, a piacon való megmaradás az egyre nagyobb kihívás, és valóban beruházások nélkül, hatékonyságjavítás nélkül erre nem nagyon van esélye a gazdaságoknak, ezért mindig örömteli a nehézségek közepette egy-egy olyan beruházásnál egy pillanatra megállni és örülni a közös sikereknek. Mi azt mutatja, hogy van élni akarás, van jövő ebben a ágazatban, és hál' Istennek itt a források a következő időszakra is rendelkezésre állnak, és folyamatosan érkeznek a vidékfejlesztési programmal a különböző ágazatoknak szóló kiírások, ugye itt nem csak a szántóföldi növénytermesztésről van szó, és ezeknek a beruházásoknak a megjelenése az lehetőséget ad arra, hogy valóban hosszú távon tudjunk számítani erre az ágazatra, amire nagy szükség van, nem csak azért, mert jövedelmet termel, hanem azért, mert az élelmiszer biztosítja. Szűcs Imre a 80-as években kezdett el gazdálkodni 20-30 hektáron. Az évek során fokozatosan gyarapodott a terület. Mellette sertéstartással és méhészkedéssel is foglalkozott, majd bekapcsolódott a gazdálkodásba a legidősebb fiú. Pápán Győrbe végeztem, tanulmányaimat ott fejeztem be. Hazakerültem, utána léptünk egy nagyobbat. Elkezdtük a növénytermesztést, jobban magamnak is éreztem. Az állattenyésztést húsmarhára váltottuk. Abban olyan 100-150 anyatehénnel kezdtük el, amikor én 16-7 éve maradtam itthon. A növénytermesztés az odáig forta ki magát utána, hogy azért ez az 6-700 hektáron megyünk. Közben testvéreim folyamatosan ide nőttek, hárman vagyunk ugye tesók. Belekezdtünk a mezőgazdasági bérszolgáltatásba is, teljes palettával, ahogyan a géppark itt mutatja hátam mögött. Most ott tart jelenleg az üzeméretünk, hogy ilyen 2000 hektár körül, ami teljes, kisebb-nagyobb, tehát mezőgazdasági csilózással, terménybetakarítás az egy 1000-1500 hektári csilózás, béraratás, két kombájn arat bérbe, silózók mennek bérbe, közben árufuvarozásba kezdtünk saját kamionnal, nagyon picit belekóstoltunk ebbe az egy-két évbe a gabona kereskedelembe, aztán akkor belecsöppentünk ebbe a bérszárítás, takarmányátvétel, terményátvételbe. Jött az a lehetőség, akkor most az Európai Unió szerinti terménytároló szárító létesítménybe, amit itt mögöttünk, úgyhogy sikeresen ebbe is pályázatot nyertünk. A szárító és tisztító berendezés Kamond 50 kilométeres körzetét fogja majd kiszolgálni. Az első számítások szerint az árpa aratáskor már 1000-1500 tonna terményt szállítanak be ide. A kamondi beruházás mérete a gazdálkodók számára jól ismert régi bábolna szárítók kapacitásához hasonlít, a technológia viszont megfelel a mai követelményeknek. Az egyik ilyen fontos szempont az energiatakarékosság. Mostani modern szárítók teljesen hőszigetelt oldallemezekkel vannak ellátva, illetve hővisszanyeréses, hővisszaforgatásos rendszerrel üzemelnek. Teljesen PLC vezérlet. Ki tudom választani azt, hogy mit szeretnék csinálni, csak tisztítani, szárítani, betárolni. A menüpontban kiválasztom azt a pontot, hogy mit szeretnék csinálni, és hova szeretnék tárolni. Csarnokba szeretnék menni, vagy pedig a tranzittartályba szeretnék beadni. A modern berendezések a fenntarthatóság, a környezetvédelem és a költséghatékonyság jegyében a gázüzemről más megoldásokra is átalakíthatóak.
Természetesen, hogyha az igény felmerül, abban az esetben hőcserélős változatra lehet őket átállítani, vagy faaprítték tüzeléssel el lehet látni őket, kazánnal ki lehet egészíteni őket, vagy akár melegvizes, termálvizes, vagy akár egy biogázüzemnek, a gázmotorjának a melegvizét felhasználva a fűtésre rá tudjunk segíteni. Nem elég jól gazdálkodni és jól betakarítani a terményt. A szárítás és a tisztítás is rendkívül lényeges a minőség szempontjából. A mostani modern technológiáknál már a termény megkímélése a technológiai sorokon elengedhetetlen, illetve az, hogy pontosan, precízen az adott terményt a megfelelő tisztasággal, mely számunkra szükséges, ne kelljen újra tisztítani például, illetve olyan technológiai soron menjen keresztül, hogy a későbbiek folyamán például ne azzal szembesüljünk a terménytároló csarnokban, hogy nem száradt le a termény, vagy túlszárítottuk a terményt, hanem optimálisan, kifejezetten a tárolásra adott nedvességtartalommal kerüljön be hosszú távra a termény a terménytárolóba. Ezekkel is akár már olyan minőséget el lehet érni, hogy vetőmag alapanyagelőállítást is tudunk vele csinálni. Tehát nem csak szárító technológiát tudunk vele kiszolgálni, akár komolyan vetőmagüzemi feldolgozás is lehet vele előkészíteni. Míg régen azt számított, hogy minél nagyobb mennyiséget minél gyorsabban le tudjanak szárítani, ma már a minőség sokkal fontosabb szempont. Változott a szárítási hőfok, most már nem 130 fokkal, 120 fokkal szárítjuk a terményt, hanem 100 fokkal csak. A beltartalmi értékeket, illetve a száradásnak a folyamatát tulajdonképpen ne veszélyeztetjük azzal, hogy tört szemet termeljünk a szárítóban, illetve amikor egy ilyen gazdaságban egy picit túl van méretezve a szárító, az annak is az eredménye, hogy változik a klíma. Nagyon-nagyon hektikus és kiszámíthatatlan az időjárás. Minél előbb takarítsuk be a terményt, minél előbb biztonságosan kerüljünk be a terménytárolóba, azokkal a kondíciókkal, amivel exportképesek vagyunk, amivel jó minőséget tudunk csinálni, és természetesen az őszi munkálatok a következő fázisokat időben el tudjuk végezni, hogy minél optimálisabb feltételeket biztosítsunk a következő vetésnek. Kedves nézőink, kérem hallgassák az Új Mezőgazdasági Magazin podcast adásait is. Idén is nagy sikert aratott a NAK szántóföldi napokon a kitegép bemutatója, melynek során az érdeklődők munkaközben is szemügyre vehették a műszaki és technológiai újdonságokat. A vállalat ezúttal 10 gépkapcsolatot vonultatott fel a szálas és tömegtakarmány betakarításához és a másodvetéshez szükséges erő- és munkagépeket. A klímaváltozás a minőségi takarmány előállítás során is kihívást jelent a gazdálkodóknak. A megoldás a technológiai és műszaki lehetőségekben rejlik. Mindenképpen szeretnénk olyan tömegtakarmányt előállítani, ami jó az állatnak, állategészségügyileg is, minőségileg is és beltartalmilag is. Ezen a bemutatón a tömegtakarmány, a minőségi tömegtakarmány előállításnak a gépei sorakasztattuk föl. Mi nagyon fontos, hogy egészen a kaszától, a bálázón át az önjáró szecskázóig mindegyik betakarítási technológiát megmutattuk. És ami nagyon fontos, hogy ha tömegtakarmányt állítunk elő, akkor lehet többmenetes betakarítás és egymenetes. A többmenetes betakarításban általában az adott anyagot, ha például lucernáról, fűről van szó, többször mozgatjuk. Ilyen esetben nagyon fontos az, hogy mennyire keverünk földet, vagy nem keverünk földet az adott takarmányba, hiszen ha földet keverünk, akkor az mindenképpen hátrányos lehet, állategészségügyi szempontból rossz. Ennek a problémának a kiküszöbölésére is megoldást jelent, ha olyan rendképzőt használunk, ami szalagos technológiával dolgozik, emellett pedig sokkal kíméletesebb a növénnyel. A szalagos rendképzőknek az a nagyon nagy előnyük, hogy nagyon kíméletesen bánnak az anyaggal, nem fém újakkal és nem fém szerkezettel, nem egy agresszív, gyorsan forgó szerkezettel találkozik maga a friss zöld anyag, hanem egy nagyon kíméletes gumihevederrel, ezáltal kevésbé töri, kevésbé szabadítja meg a lucernát a levelétől, és ezért nagyon előnyös a szalagos rendképző. Illetve a másik nagyon nagy előnye az az, hogy ezek a fajta rendképzők
Azáltal, hogy teljesen más működési elvük van, kevésbé kevernek földet, idegen anyagot a lucernába, vagy éppen a fűbe, attól függ, hogy mit takarítunk be, és azáltal lényegesen kisebb hamutartalom érhető el. Az egyenletes száradásról is szó esett a bemutatón. Erre azért is nagyon fontos figyelmet fordítani, mert a szárazanyag tartalom rendkívül lényeges a takarmány minősége szempontjából. Ez egy kulcsfontosságú kérdés, akár ha például süllőkukoricáról beszélünk, vagy lucernáról, vagy fűről. Teljesen mindegy, a tömegtakarmánynak van egy optimális szárazanyag tartalma, és ezt próbáljuk beállítani azzal, hogy amikor nedvesebb az idő, vagy olyan időjárás van, akkor próbáljuk szétdobni az anyagot, és nagyobb felületen úgynevezett gyorsabb szárítást elérni, majd utána rendre rakni, és így elvinni az adott területről a tömegtakarmányt, ezért nagyon fontos, de itt nyilván nagyon kell figyelni az adott növényre. Nagyon fontos a takarmány minősége szempontjából a szecska hossz is. Homogénnek kell lennie, hogy egyenletes tömegtakarmányt állíthassunk elő. A beltartalom és a hozam monitorozásához pedig olyan szenzorokat építettek be a fejlesztők a legmodernebb szecskázókba, amik segítségével már a szántóföldön képet kapunk a takarmány minőségéről. Akkor jó egy tömegtakarmány, hogyha megfelelően tudjuk tömöríteni, és megfelelő struktúrája is van. Abban az esetben, hogyha túl apróra vágjuk, az sem jó, hogyha túl hosszúra, az sem jó. Itt meg kell találni az adott takarmányozási technológiához megfelelően illeszkedő szecskahoz, illetve a tömöríthetőség szempontjából, bár ez már elsősorban a silókukoricánál jellemző, nem a tavaszi növényeknél, nagyon fontos a homogén tömöríthetőség. És a tömöríthetőség, mivel függ az adott szecskahoztól, így a mi ajánlásunk az az, hogy ezekben a gépekben már rendelkezésre áll az automata szecskahoz beállítás. Ez azt jelenti, hogy a szárazanyag tartalmat méri a gép, és automatikusan lehet a szecskahozt ehhez állítani. Így gyakorlatilag a szárazabb anyag ugye nehezebben tömöríthető, a nedvesebb egy picivel könnyen, így gyakorlatilag a szárazanyag tartalom függvényébe fogjuk a szecskahoz beállítani, és így érjük el, hogy a falközi silóban mindig egyenletes és homogén és egyenletesen tömörített tömegtakarmányunk áll elő. A tavaszi tömegtakarmány betakarítását rendszerint másodvetés követi. A bemutatón a szemenkénti és a sűrűsoros vetés technológiát is megismerhették a gazdálkodók. A sűrűsoros technológián belül, amit nagyon fontos elmondanunk, hogy vannak olyan jellegű gépek, amik tárcsás csuroszjával rendelkeznek. Ezek a tárcsás csuroszjás gépek attól függően mekkora csuroszja nyomást tudnak akár direktvetőként is üzemelni, így gyakorlatilag akár egy sávos, vagy akár egy másodvetés, vagy egy kevésbé egy redukált talajművelésben is helyt tudnak állni. És van egy olyan gép, ami gyakorlatilag a maga egyedi megoldásával olyan megoldást biztosít, ahol tudunk sűrű-soros vetés technológiába akár száraz, akár nedves körülmény között dolgozni, hiszen hogyha a tárcsás csuroszjás vetőgépről beszélünk, mindig eljön a határ, tehát hogyha túl sok csapadék van, akkor előbb-utóbb ezek a gépek eltömülnek, bedugulnak, viszont a kapásgép egy kapás megoldással helyezi le a magot, egy kapával húzza bele a talajba, és ezáltal ez a gép még nedvesebb körülmények között is tud dolgozni, tehát a vetési időablak jobban kitolható. Betakarításkor megnehezíti a munkát, ha például megdőlt az állomány. A kombájnokban rejlő legújabb fejlesztés már ilyen esetben is segítséget nyújt. A technológia lelke egy kamerarendszer, ennek köszönhetően fel tudjuk térképezni, hogy hol milyen magasságú az állomány és hol dőlt meg. Az újdonság ebben a technológiában az, hogy a tulajdonos a tábláit a betakarítás előtt fel tudja tölteni a kombájnba. Ez egy NDVI műhold felvétel alapján készített térkép, és látja már előre a kombájn, hogy mennyire heterogén a tábla, hol jobb és hol kevésbé jó az adott hozam, és ennek megfelelően tudja a kombájn haladási sebességét szabályozni, és ez egészül ki két a fülkén látható sztereókamerával, ami azért nagyon fontos, mert ez a sztereókamera tudja érzékelni, hogy dőlt állomány van, magasabb, alacsonyabb az adott állomány, és a kettő rendszer közösen paralel együttműködve tudja meghatározni a kombány haladási sebességét. Így egy jobb kihasználás és egy nagyobb napi teljesítmény érhető el.
Talán sokan nem is tudják, de magyar kezdeményezésre ünneplik meg minden évben a világ számos országában a Baromfi Világnapot, melynek célja, hogy ráirányítsák a figyelmet az ágazatra. Az ötletet a Baromfi Terméktanács vetette fel 2012-ben, és a javaslatot az Európai Baromfi Feldolgozók és Kereskedők Szövetsége, a Nemzetközi Baromfi Tanács és a Tudományos Baromfis Világszervezet is támogatta. Az első hazai világnapot 2014-ben szervezte meg a Baromfi Terméktanács, és azóta a Covid éveit kivéve minden esztendőben megrendezték a szakmai konferenciát. A Vajdahunyad várában idén is érdekes témákkal várták az érdeklődőket. Egy ünnepséget, egy előadás sorozatot is rendeztetek itt ennek kapcsán a Mezőgazdasági Múzeumban. Mi a legfőbb témakör, ami ma izgatja a Baromfi ágazat szereplőit? Alapvetően úgy próbáltuk tematikailag összeállítani a mostani konferencia anyagunkat is, hogy a világ trendektől elkezdődően szépen szűkítve a jövő nagy kérdéseit fogalmazzuk meg. Tehát van-e jövője a világ baromfi termelésének? Az első előadó tulajdonképpen ennek a genetikai lehetőségeit mutatta be, hogy ők mit dolgoznak azért, hogy a világ egyre növekvő állati fehérje szükségletét minél nagyobb és minél egészségesebb módon tudják kielégíteni a jövő. Ezt követően egy európai előadó már Európára koncentrált, hiszen a világtrendekhez képest Európában számtalan olyan dolog van, ami kicsit módosítja az amúgy nagyon fényes jövőképet. Itt meg kell említeni azokat az európai vadhajtásokat, vagy adott esetben törekvéseket, amelyek a húsfogyasztás csökkentése ellen irányulnának, szélsőségesen környezetvédők, vagy éppen állatvédő mozgalmakat, és ő is bemutatta azt, hogy ennek ellen Európában is tovább fog nőni a baromfi hús fogyasztás és termelés. Nyilván meg kell tenni azokat a szükséges lépéseket és ajánlásokat, amit az előadó megfogalmazott. Ezt követően a harmadik előadó már a statisztikus szemüvegével vizsgálta meg a világ fogyasztás termelés kérdéseit, néhány egyéni példát hozva és bizonyos országok példáját hozva, hogy ők hogy látják a magyar baromfi ágazatot, az európai baromfi ágazatot, valamint a világ baromfi hústermelését, és az utolsó előadásunk az viszont egy teljesen hazai specialitás lesz. Kovács doktor a két éve bevezetett járványvédelmi auditnak az adatait hasonlította össze 2021-es és 22-es esztendőben, és rámutat arra talán, hogy a napjaink egyik legnagyobb kihívásában, a madárinfluenza járványban, ugye elsődleges szerepet tölt be a járványvédelmi felkészültség, és hogyan változott ez telepi szinten, nyilván az országos átlag szintjén, miben történt előrelépés, illetve mi az a terület, ahol még bizony akadnak teendők, hogy ezt jobban csináljuk. Hogy látjátok, hogy a baromfi szektornak mely ágazatára vár az elkövetkezendő években nagyobb lehetőség a fejlesztésekre? Én azt gondolom, hogy minden ágazat előtt meg fognak nyílni ezek a fejlesztési források. Nyilván a legperspektívikusabb a tyúkfajhoz köthető, tehát az étkezési tojástermelés, illetve a csirke szektor lesz az, ami nyilván fogyasztásában is és várható trendjeiben is a legdinamikusabban nőni fog az elkövetkező időszakban. Én itt várom a legtöbb fejlesztésnek a lehetőségét, de ugyanígy a kisebb fajok esetében, mint a pulyka, vagy éppen a víziszárnyas termékpályák esetében is lesz elérhető forrás, és akik elegendő bátorsággal és megfelelő koncepcióval fognak tudni pályázni. Én úgy gondolom, hogy nekik is egy ugródeszka lehet az elkövetkező időszak agrárfejlesztési támogatása. Kedves nézőink, az Új Mezőgazdasági Magazint a Facebookon is megtalálhatják. Lájkolják műsorunkat, kövessenek bennünket ott is. A nemesítés, a vetőmag előállítás és az értékesítés közötti legnagyobb összhang megteremtése. Ez a feladata a Szegedi Gabonakutató Nonprofit Kft. Új termékfejlesztési igazgatójának, aki a cég kiszdombori rendezvényén többek között arról is beszélt, hogy a gabonapiac trendjei hogyan határozzák meg a fajta kínálatot.
terményárak csökkenése miatt, vagy ingadozása miatt ez egy nagyon nehéz helyzet elé állítja a gazdákat, így a vetőmag termelőket is, és nemesítőket is. Itt kell megtalálni azt a helyes egyensúlyt, hogy egy megfelelően tág portfólióval rendelkezünk, tehát a minőségi búzától a takarmánybúzáig. Most, hogyha a kalászosokat vesszük, de ugyanez igaz az összes többi növényfajra is, hogy ne is túl sok fajtával foglalkozzunk, de ne is túl kevéssel, és jelenleg ez a feladatunk, hogy megtaláljuk a helyes utat. Milyen búzafajtákat igényel manapság a piac? Mik kell, hogy tudjanak ezek? Hát ez egy nagyon nehéz kérdés, mert legtöbbször a termés potenciál a legmeghatározóbb, tehát hogy minél nagyobb termés jöjjön le egy adott földterületről, és a minőség annyira nem számít. Bár egyre inkább növekszik az a hang, és itt az a fajta bemutatón is elhangzott, hogy nagyon is fontos a minőség, és meg kell találni azokat a piacokat, és a magyar gazdáknak is meg kell találni azt a helyet, hogy minőségi búzával tudjanak a piacra menni. Itt erre a gabonakutatónak én azt gondolom megvan a genetikai háttere, a genetikai potenciálja, hogy olyan minőségi fajtákat tudjunk adni, amik termésben is megállják a helyüket. Hogy állunk az ellenállósággal, a betegség ellenállósággal, hogyha itt a nemesítést nézzük? Hát ez is egy nagyon érdekes terület. Most már teljesen bevett gyakorlat alakult az elmúlt évtizedekben, hogy a gabonákat többszörösen gombaölőzik, gyomirtózzák és különféle kalászvédelemmel látják el őket. De a nehéz gazdasági helyzetben azért meg kell gondolni a gazdának, hogy 6-szor permetezi a búzát, vagy csak 3-szor, vagy 2-szer. És itt azt mondhatjuk el, hogy a gabonakutatóban van egy olyan kortani kutatócsoport, ami segíti azt, hogy a fajtáink ellenállóak legyenek, és ilyen fajtákkal rendelkezünk is. Tehát a jövőben még fontosabb lesz az, hogy a fajták egy alap gombarezisztenciával is rendelkezzenek. Mennyire tudtok visszanyúlni az ősi fajtákhoz? Nem ez a perspektívánk, tehát azt gondoljuk, hogy a fejlesztésben és az új genetikáknak a létrehozásában van a jövő. De nyilván, hogy vannak olyan fajtáink, amik már régóta piacon vannak és bizonyítottak, nyilván ezeket meg kell őrizni, és ezeket kell továbbfejleszteni. A nemesítés, a vetőmag előállítás és a gazdálkodók között a területi képviselők jelentik a kapcsot. Truc László Somogy, Tolna és Baranya vármegyékben tartja a kapcsolatot a termelőkkel. A termőhelyi adottságok, a művelési mód, az értékesítési csatornák és lehetőségek mind-mind befolyásolják azt, hogy melyik fajtát ajánlja egy gazdának. Milyen termény adható el ma Magyarországon? Milyen minőségi paraméterekkel kell rendelkeznie egy terménynek, amit betakarít a gazda, hogy jól el is keljen? Egyáltalán milyen terményre van igény a piacon? Én úgy gondolom, hogy igény az van mindenféle termékre, és meg kell találnunk a megfelelő piacunkat. Egy nemesítési folyamat az három irányból közelíthető, az ellenálló képesség, a hozam és a minőség. Tehát el kell döntenünk, hogy melyik irányba szeretnénk elmenni, tehát milyen lehetőségeink vannak. Ha minőséget akarunk termelni, általában a minőségi búzáknak nem akkora a hozamuk. Egy magas hozammal rendelkező búzának eurós lesz a minősége, tehát hogy van nagyon sok lehetőségünk, itt tényleg a piac dönti el. És ugye ezt most hangsúlyozzuk is mi, hogy bele kell folyni a nemesítési folyamatokban a gazdának is, aszerint, hogy mit szeretne a piac, tehát piacra kell termelnünk, és a nemesítési folyamatokat is az irányba kell elvinni, ami kell a piacnak. Tehát én azt mondom, hogy először el kell dönteni, hogy hova szeretnénk eladni, keresnünk kell piacokat, szét kell néznünk, és ahhoz kell a megfelelő fajtát választani. Én most úgy látom, és azt veszem észre, hogy most a minőségi paraméterek előtérbe fognak helyeződni. A malmoknak kelleni fog a malmi minőség. Tárgyaltam is már több malommal, akik érdeklődtek a minőségi búza után, szükségük van rájuk. A mostani helyzet és a tőzsdei viszonyok alapján most úgy néz ki, kifizetődő lesz most minőségi búzát is termeszteni. Európában egyedülálló az az innováció, amit első helyezéssel jutalmazott az Alföldi Állattenyésztési és Mezőgazdanapok termékdíj pályázatának zsűrije. A fejlesztés középpontjában a mesterséges intelligencia áll. A rendszer lényege, hogy mérlegelés nélküli testsúly meghatározást és viselkedés megfigyelést tesz lehetővé a mélyalmos broiler hízlalás során. Matematikusokkal, informatikusokkal együtt fejlesztettünk egy olyan rendszert, amivel föl tudjuk
használni a mesterséges intelligenciát, és az élő állatok súlybecslését meg tudjuk valósítani. Mi ezt a technológiát a pecsenyekacsánál vezettük be, és a broiler esetében most fejlesztjük. A piaci igények azok nagyon változóak, bármennyire is furcsa, hogy egy exportpiac esetében a kacsánál különböző súlyszortákat kell teljesíteni. Tehát nem mindegy, hogy ezt az élő állatot később késztermékként Dániába fogjuk értékesíteni, vagy Németországba. Mindenkinek más súlyban kell levágni az élő állatot, és ebből tudunk megfelelő terméket biztosítani. Ezt viszont előre kell tudnunk, és így kell terveznünk az élelmiszeripari gyártástervezést is. Az első lépés az volt, hogy meg kellett tanítani a mesterséges intelligenciát arra, hogy jól tudja az állatok súlyát megbecsülni. Képalkotó információkat kellett felépíteni, magát a rendszert az több mint másfél évig tanítottuk és fejlesztettük, tehát nagyon sok információt kellett először begyűjteni, amit a mesterséges intelligenciával később elemezni tudunk. De magát a technológiát meg lehetett tanítani arra, hogy fölismerje a kacsákat, akár egyedi ID-ket is vonjon hozzá, és képalkotó információ megmondja, hogy az az élő állat az hány grammos. Ennek a technológiának számos előnye van, akár az állatjóléti szempontokat, akár a munkaerőt, vagy éppen a hatékonyságot nézzük. Amikor elindultunk ezen az úton, akkor több dolog vezérelt bennünket. Az egyik az, hogy az állat jólét, hiszen amikor mi megfogjuk őket és mérjük, akkor ez igazából stressz helyzetet teremt az élő állatnak, ezt el akartuk kerülni. Ezt gyakorlatilag teljesen ki tudtuk zárni. A másik előny az, hogy a dolgozóink az erre töltött munkaidőt most az állatok gondozására fordíthatják, és sokkal jobb a munkaerő kihasználtságunk, és egy komfortosabb munkakörnyezetet tudunk biztosítani. Ezt a rendszert mi a tiszakécskei telepünkön fejlesztettük ki, ennek az éves kibocsátása 1 millió pecsenyekacsa, és a súlybecslés az 5% vagy 95%-os pontossággal meg tudjuk csinálni. A saját magunk elvárása egyébként az lenne, hogy 97% pontossággal működjön úgy, de azt gondoljuk, hogy a rendszer alkalmas lesz rá. Az elismerés visszhangja már eddig is nagyon pozitív volt. Ráadásul még nagyon sok lehetőség rejlik a technológiában. Igazából rácsodálkoznak, hogy egy állattenyésztés mesterséges intelligenciával foglalkozik. Mi örülünk annak, hogy ebben úttörők vagyunk, kifejezetten a kacsában, ebben egész Európában egyedülálló a fejlesztés, mert a kacsa populáció annyira kicsi, hogy erre nem fejlesztenek önállóan. Ezért is kellett nekünk ezzel foglalkozni a saját telepen. Azt gondoljuk, hogy a jelenlegi állapotában továbbfejleszthető maga a rendszer, és fogunk tudni foglalkozni az állatok viselkedésével is. Sokkal jobban meg fogjuk tudni őket különböztetni és ismerni, hiszen maga a kacsa az nem régóta domestikált állat, és máshogy viselkedik, nagyon keveset tudunk róla, és nincs irodalma. Tehát igazából mi is tanuljuk a rendszer, tanuljuk az állatok viselkedését, de úgy gondoljuk, hogy nem a súlybecslés lesz a leghatékonyabb módszere ennek a rendszernek, hanem az, hogy többet tudjunk az állatról. A magyar állattenyésztésért csináljuk, tehát nem csak magunkért, és nagyon szívesen megosztjuk ezeket a tapasztalatokat a többi állattenyésztővel. Kedves nézőink, mai új mezőgazdasági magazinunkba ennyi fért. Ha valakinek észrevétele vagy véleménye van a műsorral kapcsolatban, az írjon a képernyőn látható e-mail címre. Az új mezőgazdasági magazint az interneten is megtekinthetik a www.újmezőgazdaságimagazin.hu oldalon, vagy a www.umm.hu oldalon. De keressenek bennünket a YouTube-on is, az új mezőgazdasági magazin csatornáján, és ne felejtjék, a Facebookon is ott vagyunk. Az új mezőgazdasági magazint a jövő héten szombaton reggel 6 óra 35 perckor megismételjük. Új műsorral vasárnap reggel 6 óra 20 perckor jelentkezem. Ha tehetik, akkor is tartsanak velünk. Kérem, hallgassák az új mezőgazdasági magazin podcast adásait is. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra, legyen nagyon szép a napjuk!